Én most pihízek egyet. És fáradt vagy? Kicsit igen. Aztán ma tartunk a 40. kilométernél, amit legyalogoltam. Éva nagyinál ritkaság, ha pihen, mint ahogy lefilmezni sem igen lehet, legfeljebb gepárdsimogatás és oroszlánbámulás közben. Esetleg, ha a vízilovat cumisztatja gyümölcsteával. Éva nagyit sírdogálni csak a gyerekei esküvőjén látták, egyébként pontosan olyan, mint egy gyerek. Visítozva bontogatja a szülinapi ajándékot, itt éppen egy autós rádiót, mert imád vezetni, és fáradhatatlanul játszik az unokával, de ha úgy adódik, az ugrálóvárban is szívesen kipróbálja magát. A kamerát nem engedi működni, amikor csodás sütiket készít, pedig ez is egy kaland, mert sütősuliát éppen azért nyitja meg, hogy másokat is megtanítson finoman élni. Éva nagyi sose volt gazdag, de ha lehetett, bejárta Halligan elvesztett kertjeit, és búvárkodott Ella delfinjei között. Éva nagyi a boldogság perceit süti bele süteményeibe, és azt szeretné, ha mindenki, aki megtanul tőle egy sütit, távol seperné magától a rossz kedvet, a gonoszságokat, az ostobaságokat. Ha benézel hozzá, hazanézel. Eszedbe juthat a nagymamád, akinél senki se főzött jobban, akinél senki se szeretett jobban.